Nagyon nagy szeretettel köszöntünk mindenkit az eheti Laptiming epizódon, amikor is egy M2-es lesz a vendégünk a Balatonparkon. Ez egy olyan M2-es, ami ugye a legújabb, és a fiúk elmondják, hogy pontosan mit kell róla tudni, mennyire széria, mennyire nem széria, és vajon mit várnak tőle, és mit tud teljesíteni a gyors pályánkon. Ez vár ma rátok, már is kezdünk. Hedo. Az út, ami összeköt. Modell és hobbi. A modellautóbázis. Csabi, első körben hozzád fordulok, hiszen mint BMW szakértő, a háttérben is látható csodálatos piros szörnyeteggel mentetek ezen a héten, illetve hát jó régen, de most veszük fel hozzá a szöveget. Az alapkérdés nyilván, hogy mutassuk be egy picit az autót, és hogy ez volt-e valamilyen változtatás által megáldva, vagy teljesen széria? Igen, azért ez egy tavalyi felvétel, ugye én is most, hogy most, hogy láttam a felvételeket, ugye azért a pálya most már nem pont így néz ki, sőt, teljesen máshogy, de mindegy, szóval, hogy ez az aktuális M2, ugye ebből nincsen se competition, se semmi, ebből egy verzió van. Ugye egy ideje már az M2 az aktuális M3, M4 technikáját kapja meg, ez is gyakorlatilag ilyen szempontból stimmel, ugye 3 literes turbo, 460 lóerő, és kéziváltó, ez volt a különlegessége, mint ahogy a képen is látható itt mögöttünk, meg a videón is látszik, hogy ezzel bíbelődtünk sokat. Ez egyébként nyilván a köridőn nem segít, tehát ugye a dupla kuplungos váltó, vagy az automata váltó, ami már a legújabb generációban van, az mindig már gyorsabban vált, meg több fokozatot oszt el, ugye ezekben a kéziváltó 6 fokozatú, nyilván nagyobbak a esések egy-egy váltás között. A automata váltó 8-ból gazdálkodik, tehát egészen más hátsó kerékhajtás. Hát ez a generáció egyébként sokat nőtt a korábbihoz képest, tehát én a korábbit nagyon szerettem, ez is tök jó autó, nyilván nagyon stabil, nagyon komfortos, tehát még inkább ilyen irányba ment el, nyilvánvalóan azt a fajta nyersességét, azt picit elvesztette, vagy abból veszített a korábbi verzióhoz képest, de egyébként jelen pillanatban ez az egyfajta M2 van, lesz még belőle paprikásabb verzió is majd elméletileg. Ugye egyébként még ami érdekesség, hogy ezt a 2-es kupét már nem Németországban, hanem Mexikóban gyártják, ugye ez az M2 is egy mexikói autó, termék. János, tőled a kérdésem főleg arra vonatkozik, amit Csabi már említett, hogy kéziváltó, tehát van még olyan ember, aki extraként kéziváltóval vesz egy ilyen autót? Hát igazából az M-es kínálatban ezt az egyet hagyták meg így. Nem, még M3-ba lehet. M3-ba is lehet? Igen, alapba. Akkor 2 van. Mert én már nem nagyon láttam olyat, aki kéziváltó. Nem, hát ugye tavaly előtt volt egy rendezvényünk ugyanitt, ami ugye az M2-ösről szólt főleg, és ott szerintem a Tesco flottában nem volt. Nem jellemző. Igen, tehát hogy alapvetően szerintem mindenki a automatával veszi meg. Sokkal kényelmesebb is, meg most azért, hogy mentünk annól sokat automatával, most meg a kézvel, azért azzal gyorsabban is lehet menni. Tehát, hogy alapvetően tényleg, aki a váltás élményét keresi, csak annak érdemes ezt a konfigurációt választani, de ettől függetlenül szerintem egy tök jó kis autó, tehát hogy én élveztem vele a menést. Az furcsa volt, hogy mivel nagyon sokat mentem az automatával, olyan hiányérzetem volt mindenhol, hogy nem megy úgy, nagyon sokat kell matatni, és valahogy úgy az egész egy nem annyira gyorsnak tűnt, vagy nem tudom, olyan furcsa volt. Na hát akkor ennyi előrevetítés után nézzük meg, hogy János mit művelt az autóval.
Jánosom, az M2-t azért neked nem kell bemutatni, mert mi van most? Most már 25 van, 23-ban volt egy olyan rendezvény. Mit szeretnétek? 23-ban volt egy olyan rendezvény, amikor ennek a bemutatója volt Magyarországon, akkor itt ezen a pályán azért ez elég sokat autóztál. Tehát gondolom ez nem áll annyira messze tőled, viszont azok között se volt nagyon sok kéziváltós, ha jól emlékszem, vagy talán egy se. Egy se. Tehát itt az igazi nagy különbség az, hogy ez kéziváltós volt, milyen az élmény? Meg a másik, hogy más a gumi. Nagyon jó az élmény, ugye tényleg akkor belültem, beállítottam mindent, hogy kapcsoljunk ki mindent, majd elkezdtem volna futogatni a föleket, és akkor, ja ez kézi, és egyébként marha jó benne a kézi. Én annyira sajnálom, tehát hogy a BMW ugye ez az egyetlen most már MS modell, amit kézi lehet. Tök jó vele kapcsolgatni, és én az egész kör alatt így élveztem, hogy váltogathatok. Persze így más vezetni, tehát ugye azért a... Váltási időket a kigyorsítás vagy a rajtnál nyilván éreztem. Igen, meg ugye egy csomó helyen ugye itt pont bele kell húzni egyet, és akkor elengeded egy kézzel a kormányt, közben a másikkal meg ugye fentről játszadozol. Meg hát ami nagyon hiányzott, hogy ugye amikor itt fel kellett vezetnem, meg a nap végén volt ugye a driftelünk kellett, és könyörögtek, hogy drifteljünk vele, úgyhogy most is azt gondoltam, hogy ez lesz a program, de aztán megkíméltem a tulajt, hogy ne égessük le róla a hátsó gumit. Figyelj, tök jó erője van, ugye mindig is azt mondtuk, hogy erősebb, mint aminek mondják, és az egész autó tök jól működik szerintem, tehát hogy ez egy nagyon jó élmény autó, ugye kb. Azt tudja, mint egy mondjuk 2-vel M3-as. Mondom az eredményt, 1.37.990, ami önmagában egyébként egyáltalán nem rossz, és a szokásos 225 km/h szakítási sebesség ebből majd jó sok volt ugye már autónkban korábban, úgyhogy erről majd beszélgetünk. Azt néztem, hogy egy komoly rajt után még harmadik sebességi fokozatban azért a telemetriát szokás szerint egy kicsit bazirgálod. Az íze véget. Igen, mert hogy észrevettem, hogy nem kapcsolt be, és akkor próbáltam még működésre bírni. Mi mást? Igen. Hát mit kell csinálni egy féktávon? Nyomogatni valamit a kocsiba. Alapvetően igen, tehát hogy ott jutott eszembe, hogy kellhet valami, még valami hiányérzetem van. Amúgy olyan semmilyen körben, de hozzá kell tenni, hogy ennek a forgatási napnak a végén ez majd a következő adásban fog főleg látszani rajtam, hogy én eléggé oda lettem. Én nem voltam valamiért jól, és így kiszáradtam, és már itt is éreztem, hogy nem tudok annyira koncentrálni. De itt még nem voltam annyira rosszul, az a következő hetiben majd látszik, hogy azért nem vagyok jól. Szóval jó kör volt, meg jó volt a kis autóval menni. Szerintem semmilyen extrát nem csináltam, valószínűleg Csabi gyorsabban ment, mint én. Mondom, nekem olyan hiányérzetem volt végig, meg az, hogy amikor volt a rendezvény, ugye meg volt engedve, hogy drifteljünk, és úgy adta magát ugye az érzés, hogy na itt kéne így végigcsúszni az emlékek előtt. Hát a 2-es kanyartól ott végighúzni, az olyan jó érzés volt. Meg ugye hátul is a visszafordított lefűzni, mindig úgy csinálja, mondom, nem annyira jó ez a kör, most akkor csúszak keresztbe, vagy nem, de aztán mindig lebeszéltem magam róla, hiszen egy magánember autója volt, nem akartam lefüstölni róla a gumit. Nagyon jó erőben van egyébként, ugyanazt szerintem elmondható ezekről, mint az M3-ról is, hogy szerintem több mint 460 lóerő, ez a kb. Bármelyik befér ebbe a teljesítménybe, de érzésre szerintem jobban ment annál. Két hibát vettem észre, ami számomra hiba volt a menetedben. Az egyik a 6-os kanyarnak a kijáratán egy váltáskor 3-szor próbálod meg berakni a harmadikat, az egy komolyabb visszaesés. Meg a sikának a kijáratán volt azért egy pici megcsúszásod, az nem volt vészes, talán a kigyorsítása a sikán felé az többet vesztettél ezzel a váltási hibával. Igen, de mondom, ez igazából csak az én bénázásom volt. Kicsit furcsa volt, hogy az egész váltás érzet is, valószínűleg kicsit még nyers volt a váltó is. De amúgy semmi extra szerintem. A sikán kigyorsításra meg az a minimális keresztben, szerintem egy ilyen hátsó kerekessel, ami ennyire erő, mindegyik kanyarban van valami kis mozgás. Szerintem azon ráadásul, mivel annyira rövid ott az egyenes, szerintem ilyen igazi lényeges nem vesztettem. Na hát akkor nézzük meg, János azt tippelte, hogy Csabi gyorsabb volt, nézzük meg, hogy ez valóban így volt-e. Kényeztesse autóját profi módon. A patyolatauto.hu webáruházban elérhetők csúcsminőségű vízlepergető bevonatok, rozsdaoldók, felnitisztítók házhoz szállítással. patyolatauto.hu. Látogatószámlálás, látogató analitika, 98% feletti pontosság, nagyvállalati referenciákkal az Xperionton.
Kicsit elcsúszkáltam a karjáratot az utolsó visszafordítóba, ez nem lesz ideális a végsebesség miatt. De hát azért megpróbáljuk. 2.26. Meglátjuk mennyire pontos. És az még 4-es letiltásnál. Jó móka így kéziváltóval. Kicsit lehet még gépészkedni. Jánossal már kibeszéltük, hogy ha valamilyen autót nem nagyon kell nektek bemutatni ezen a pályán, az ez, hiszen azért voltak vele rendezvények, autóztál te is itt eleget, viszont Janival is kiveséztem azt, hogy nem ültetek ilyet kéziváltósban. Az egy óriás különbség, mégis milyen a kör? Igen, így van. Egyébként elég jó volt, élvezhető kéziváltóval is nagyon. Nyilván érezni, hogy azért, főleg ma ültünk erősebb M2-be, mondjuk még az előző generációban, de érezni, hogy itt a motor azért nagyon le van csitítva, lehet, hogy a kéziváltó miatt is, de egyébként nagyon jó volt szerintem, nagyon kellemes, tetszett. Teszi a dolgát, semmi nagy sztori. Teszi a dolgát bőven, igen, nagyon kényelmesen lehet, de azért élmény vele menni, ez ilyen kicsit a modernkori köntösbe még egy kis vezetési élmény belecsempészve. És akkor mondom a második időt is, 1.38.191, tehát igazándiból 2/10-del összességében Jani nyert, de a szektoridők azok marha izgalmasan alakulnak, mert hogy 3/10-del vezetett az első szektorban Jani, és abból hoztál vissza több mint 1/10 a másodikon. A szakítási sebesség az ugyanúgy 225, nekem sokkal nyugodtabb körnek tűnt. Tehát Jani, minthogyha sokkal többet harcolt volna a kocsival, te olyan kis kellemesen nyugodtabban mentél, ugyanúgy a határon. Milyen érzés volt menni? Alapvetően jó, meg tényleg ritka most már, hogy kéziváltóval bíbelődjön az ember. Egyébként jó pofa dolog. Hosszúak a fokozatok, az látszik is, ugye azt még a végén ott el is mondta, hogy a szakítási sebességet még 4-esbe éri el, tehát ugye még dinamikusabb lenne az autó, hogyha egy jobb fokozat elosztás lenne. Ez olyan, mintha direkt arra játszana a BMW, hogy a kéziváltós lassabb legyen sokkal, mint a automata. Meg ha kifutja magát, tudjon 470-nel is menni. Igen, tehát igényes. 6-osban jól kipörgeted, Az jó, hogy negyedikben 2.25. Azért mondom. Igen, a fénysebességet elérje. Tuningos srácokra tudod, hogy igen, hogy ne kelljen váltót cserélni. 700 lovas, és igen, azt is kibírja valahogy. Szóval, hogy ez érdekes a fokozatkiosztás, de ennek ellen nem volt ideális, mert van, ahol egy picit 2-ből éppen 3-ba kellett, aztán visszaváltani, de lehet élvezni, és ugye amikor sport beállításba rakod, akkor ad automatán gázfröccsöt visszaváltásnál, ami egy tök jó pofa dolog, tehát persze manuálisan, hát nem manuálisan, de lábbal is lehet adni. Jó a vezetési élmény, de igen, nyilván tud egy picivel gyorsabb lenni az automata verzió. Két kérdés, az 5-ös, 6-os, 7-es kanyarban voltak ilyen korai váltásaid, ilyen erősebb sorshiftek, az pont azért, hogy ne a dülöngélős részbe jöjjön ki a váltás? Igen, hogy ne a kanyar közepén kelljen beleváltani, de így sem volt túl pontos a kanyar, ezt így most láttam visszanézve, hogy azért lelecsúsztam sajnos az ívről egy icipicit, ott arrébb kellett volna lenni, hogy még jobban ki lehessen gyorsítani. És hiába nagyon lapos a nyomaték, plató gyakorlatilag, úgy tűnik, hogy mégis azért kell neki a fordulat is, hogy jobban menjen, mert úgy tűnik azért ott valamiért lendületet vesztettem ezek szerint. A legnagyobb hibád az pedig a 10-esből, tehát az utolsó kanyarból a kifelé, ott volt egy komolyabb megcsúszás, ami ennek ellenére érdekes, hogy mégis tudtál ugyanúgy 2.25-tel szakítani, sőt, szerintem ha az a megcsúszás nincs, akkor ugye a második szektorban még jobban meg tudod fogni, Jani, tehát ott elég komolyat vesztettél, mert az egy rendes kóbász volt. Igen, ott abba bele kellett, ott biztos, hogy néhány tized elment, hát lehet utána mélyebbre nyomtam a gázt, nem tudom. Értékeljük a sebességeket. Ugye mondtam, hogy ezzel a 2.25-tel többen vagyunk, M3 Touring, M4 GTS és RS3. Tehát ahhoz képest, hogy ezektől az autóktól összességében mindegyiktől kikap az M2, a szakítás sebességünk meglepő módon ezt azért eléri, ezt a 2.25-öt. Ez érdekes egyébként, de hát mondjuk sok váltás nincs benne, de ebből is érződik, hogy valószínűleg nem 460 lóerő a széria kivitel, mert egyébként ez széria autó volt, hanem vélhetően azért ez is jobb formában van, ahogy Jani mondta, mert az M3 Touring az is ugye azt hiszem itt az 510-es verzióval voltunk, ami nem érződött gyengébbnek annó, mint egy 550 lóerős CS. Ez a lényeg. Úgyhogy, de ugye az automata volt egyéb iránt.
Igen. Jó, mondjuk az súlyba azért nehezebb. Abszolút. Az M2 se sokkal könnyebb, mint egy M3, de egy limuzin, és ugye a Touring azért az összkerék, plusz nehezebb is. Tehát, hogy azért ott a súlykülönbség azért több mint 100 kg, ebben biztos vagyok. Nekem az RS3 azért egy érdekes összehasonlítás, mert az tényleg kb. Pariban van vele, viszont ugye azon sokkal jobb gumi volt ehhez képest. Nem volt ez rossz gumi, nézd meg Michelin. Michelin tényleg Nem volt ez rossz, ugye, de ugye az nem kéziváltós volt, azért Igen. ez automatával gyorsabb lenne. Hát meg ugye ez is tuningolt RS3. Igen, az egy Igen. picit meg volt tuningolva. Ehhez képest érdekes, hogy a max tempójuk az ugyanaz, és ugye az RS3-hoz van időben is a legközelebb, mert az RS3-nak a jobbik ideje az 1.37.977, te meg ugye 990-et mentél. Tehát, Egy század, vagy hát 13 000. 13 000 van a kettő Azért között. az nem egy olyan beláthatatlan. Igen, keresgélhetnénk a körben. Hát valannyi biztos, mert... De hogy pont ezt akartam megkérdezni, hogy azért a két autó az igen egyformán ment, ahhoz képest, hogy az Audi egy picit tuningolt volt. Igen, még az Audi egy összkerekes, tehát Igen. hogy Igen. az is azért sokat használt neki. Szerintem nagyon jó kis autó volt, az mondom, én egy picit bénáztam a váltóval, de alapvetően mondom, én biztos, hogy aki veszi ilyet nem kézzel fogja venni, és akkor imádni fogja Meg azért más a játékossága, ugye itt ennek a hátuljával lehet játszani, az RS3-nak nem tudsz a hátuljával játszani. Az RS3 az egy ehhez képest egy nagyon-nagyon olyan tiszta kör volt, hogy ilyen eseménymentes. Itt látszik, Igen. hogy azért folyton dolgoztok. Hát Igen. persze a tapadás határon mész, Igen. akkor Hát meg ott sokkal nagyobb gázálásokkal mész, pont azért, mert nem kell félned, hogy elúszik a Igen. hátul. Itt azért tényleg néha úgy kordába kellett magamat tartani, olyan jól esett volna egy kicsit csúszson keresztbe, csak akkor egyébként veszítjük. ezt meg lehet nagyon jó precíziósan be lehet állítani, mert ugye van egy ilyen M-Traction Control is még, tehát ha kikapcsolod a menet stabilizátort, akkor is az MS modellekben, az újakban van egy 0-tól 10-ig ilyen Traction Control, ami igazándiból nem menet stabilizátor, az csak a kerék hát a túlforgását Igen. tudod szabályozni vele. Ez, ugye amikor Svédországban jégen autózunk, akkor ezt nagyon-nagyon könnyű megérezni, és akkor ott szoktam is gyakoroltatni a résztvevőket, hogy próbálják ki, hogy nagyon nagy különbség van mondjuk a 2-es, 4-es, 6-os állás között, hogy mennyire csúszik az autó, mennyi túlforgást engedélyez. Nyilván ezt aszfalton sokkal nehezebb kipróbálni, de annyira jó be lehet azzal állítani, hogy ha egy kicsit túl nagy gázt adsz, akkor se áll azonnal keresztbe az autó, hanem nagyon finoman ki tud jönni. Hát nyilván most itt ezzel nem játszottunk, hanem kikapcs minden, aztán hadd menjen. Hadd menjen. Urak, nagyon köszönöm. Remek eredmény volt nektek is, hogy itt voltatok. Kövessetek bennünket Instán, Facebookon, YouTube-on, TikTokon. Jövő héten pedig jövünk Kakucsról. Akkor is tartsatok majd velünk. Üdv mindenkinek, sziasztok! A megújuló Hungaroring első és egyetlen versenye az International GT Open lesz az F1 előtt idén. Újra testközelből élvezhetitek a GT3-as autók csatáit, többek között korábbi DTM bajnokkal és magyar versenyzőkkel is a mezőnyben. 3 különböző formaautós kategória is tiszteletét teszi, és a Porsche Cup Benelux futamait is élvezhetjük július 5-én és 6-án a Hungaroringen. Jegyek már kaphatók a gpticketshop.hu oldalán. Modell és hobbi. A modellautóbázis. Hedo. Az út, ami összeköt. Ha különleges autós programokat keresel a Phoenix Motorsport kínálatában, biztos találsz megfelelőt. Hozhatod a családodat, barátaidat, vagy akár munkatársaiddal együtt is jöhetsz. Csapatépítő autós tájékozódási és élménytúrák, vezetéstechnikai képzések, résztaxi, egyedi igényekre szabott programokkal várunk szeretettel. Jelentkezés info@phoenixmotorsport.hu. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lifetiming adásokról sem.